keresztény ember az örök élet részese, s az igazságos, mely felülről származik. Megnyílik lelke az Úr szavára a túlsó partról, de imája nem csak ennyi. Elmúlik a világ, jöjjön el a te országod, s várja az örök élet hazáját, átlépve mind a földi dolgokon. Megbízatását teljesíti, amiért Istentől küldetett, hogy romlás ellen az épet óvja, a jót, az üdvöset, a nyíltat és a bölcset, a lehetségeset, a szépet, amely a földnek címered, hogy általuk jelezze, közel van már az Úr. Isten e történetet, ha nem jövünk azonnal.